Jó reggel kívánok mindenkinek! Lássátok, beszereztem egy ümerítőt. Nem úgy, csak ott volt a pincével, mondom. Az előzőnél csak jobb lesz. Meg áthoztam egy matracot. Eljöttem újra. Nézzük a mai nap, mit rejtek egy számomra. Ugyanúgy nagy csalékkal fogok horgászni. Mai nap előbb érkeztem, mint legutóbb. 5 óra 6 perc van. 3 óra 50-kor keltem már. Kim vagyok a parton. Szóval kezdem is a pecát. Reménykedjük a legjobbakba. Az első dobáson meg is ütöttem már valamilyen csalit. Legutóbb erre a gumihalra semmi nem volt. Szóval már az első dobásra erre a gumihalra egy kapás az csak jót jelenthet. Az első. Sokat kellett rá várni. Jó lesz szerintem. Egy Jiggen 19 centi. Hulken UV színbe. Sokat mond szerintem. Meg az, hogy rengetegszer elhúzzam ugyanott. Az kellett neki. Érdekesen mozog. Lehet. Ez szerintem harcsa. Igen. Csóka nem így viselkedik. Szerintem harcsa. Az, mert le is tartja magát. Aha, harcsa. Szerintem az. Nem láttam, de... Ja, kis harcsa. Megette ezt a nagy gumihalat. Én is ilyesmi méreteket fogtam. Mondom, az egy csuka lesz akkor. Jó csuka lesz. Mondom, elég faszán tartja magát lenn. Akkor harcsa végül is. Megette az egyenessel vontatott 19 centis gumihalat. Aha. Úgy. Fasza. Nem haragudnák rá. Nincs itt senki. Mama, az örülne neki, ne félj. Az ne félsz. Hadd menjen. Legalább jött valami. De ma nagyon kellett. Ez már kellett. Az első hal ennek a gumihalnak. Azt hittem, egy jó csuka lesz. Hát jó, elég jó csuka volt. Amúgy ez ilyenkor szokott tenni a harcsa ezen a tón. Ilyen vihar előtt. Hol szokott lenni, mert szoktak ilyenkor jönni harcsázni. Nem véletlen. Micsoda? Micsoda? Azt mondtad, ezzel csalival még nem fogtam. De. Nem mondtam azt. A másikkal mondtam. Ez az Illex. Ez Illex. De ez megint nem tudom mi. Ez lepegi harcsa. Ez már lehet, hogy csuka. Nem tudom. Csak jön ki.
Ez szerintem már csuka lesz. Kapásába ítélve. De mennyi? Nem tudok ennyire. De csuka lesz szerintem, ja. Aha. Kis csuka. Fasza. Jó. Ezt kibogozni. Messzik a hal, de ezt a gulpjég is megette. Ez hány grammos amúgy? 60 valamennyi. Hát az jó. Ha? Micsoda? Az jó. Ezt nem tudom bedobni. Nem nagyon. Nem látni semmit. Rendesen dobd be az autót. Everi a jégre fény. Ezért nem volt kapás. Az nem semmi. Ez nem semmi. Belsőre. Leverte, mint az állat. Makkora kapása volt. De jó húz. Milyen jó belehúzott. Nem tudtad felvenni egy csizmát? Nem akarom. Akkor csak dob be a merítőt. Meddig tudod? Tökéletes. Az igen. Ha, kijött a szájából egy kis hal, miközben kiugrott. Hát egy kis halász kapcsolat. Hoppá, mondja magához tér. Most meg ide kihetni. Odani. Megvan! Beakadt. Puh. Ja, Ez a te helyed. Kicsit fogtam egyet. Fogtál volna. Utána kifogtam neked, ja? Kicsi csali működik ezen a helyen. Lehet. Még ha egyedül voltam, akkor is volt egy kapásom, az se lesz. No, az igen. Ez melyikre jött? Kicsi 7 centis foxos. Foxy? Fox post. Ja. Jó, látom. Sem csigály. Ja, nem. Tippeljünk már akkora. 50 cent. Na, több. Nekem minden, mire tippelsz? Pont. Kerek 50.
Na várjál. Ez kérlek szépen egy olyan... Na, itt is van egy gumi. Olyan 62 szerintem. 62 nekem meg 5 fölött, ugye? Nem tévedtem sokat. Jó. Az-e? Az a fékkel húzzál valamit, nagyon laza. Valahogy az akadó. Húzzad. Törik a bot. Nem törik-e. Bízz a botba. Menj közelebb. Azok az ott van ma alatta. Itt van. Hozzad. Láttam, hogy rákom. Igen? Ja. Kidobtam a part szélire. Ott volt mi? Aha. Az. Hogyan lenne? Ez nagyobb. Spinnerbély. Spinner. Ezeket a te helyed. Hát ilyen... Tippelj még egyet megint. Mennyit mondasz te? 72. Nagyobb lesz. Érde? Hát ez... Szerintem kerek 80 lesz. Hoppa! 81. Majdnem. El is érkezett a nap vége. Lassan megyek haza. Kolléga már elment. Rengeteg szúnyog lett így fél 8 fele. Mai nap a csukák nem voltak olyan aktívak. Egy-két halat lehet elfogni héba-hóba és ennyi. De szerintem, hogyha célzott a harcsára horgásztunk volna máma, akkor jó peca lehetett volna. Persze így is jó peca volt. Fogtunk halat, voltunk. Volt egy kis eső. Egy-két kapár, beszélgettünk. Ilyen is kell. Utolsó dobás. Hát most nem jön be utolsó dobás. Mindegy, akkor zárom is a mai videót. Tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és jelentkezek majd a következő videóval. Sziasztok!